Ganpati, Ganesha, az akadályok elhárítója és Siddhi-vinájak néven ismert. Ő a bölcsesség, jólét és szerencse istene. Minden jó munkát Ganpati imádásával kezdenek. Elefántfeje van, és nagyon szereti a modak édességet. Réges-régen Ganeshji és testvére Kartikeya között verseny volt, hogy ki tudja előbb körbejárni a világot. Kartikeya gyorsan elindult a páva hátán, de Ganeshji egyszerűen 7-szer körbejárta szüleit, Sivát és Parvatit, és ott maradt. Amikor Kartikeya visszatért, látta, hogy Ganeshji már ott van. Kartikeya megkérdezte, hogyan jártad körbe a világot ilyen gyorsan. Ganeshji mosolyogva válaszolt: a szüleim az egész világom. Ha őket járom körbe, az a valódi világ körbejárása. Minden isten örült ennek, és megáldották Ganeshjit, hogy őt imádják először. Azóta a Ganpati Pradakshina különleges jelentőséget tart, ez a szülők és idősek tiszteletének szimbóluma.